a bal oldali egyes pályán 3800 köbcenti szívó, 340 lóerő. A Soltvatkerti Attila pedig a tüsszölő, 6 disztóval, 3-feles, turbós E30-as bömössel. Még mindig csak tesztelsz, Ati? Csak tesztfutam. Tehát Ati még mindig csak teszteli a tüsszölő vaddisznót. Közel 600 lóerővel, gyerekek, közel 600 passzival. Míg a másik 340 lóerős. És a két E30-as után jöjjön Magyarország, vagy talán Európa leggyorsabb E30-as BMW-je. Szabolcsi Zsoltival, annak Rekivel, Nyíregyházáról, 2.7 turbo. Legjobb ideje